Szeptember 21-e az Alzheimer világnapja. A Tolnai Senior Örömtánc Klub idén már második alkalommal csatlakozott az eseményhez kapcsolódó mozgalomhoz. A programon dr. Barna Györgyi házi orvos is részt vett. Ő azt mondja, a betegség nem csak az időseket érinti, van, akiknél már fiatalkorban elkezdődik. Az Alzheimer kor tünetei között szerepel a memóriazavar, a személyiség megváltozása, illetve a beszéd és íráskészség romlása. A legnagyobb veszteség talán az, hogy azzal, hogy elvesztem az emlékeimet, elvesztem a kapcsolatomat a családommal, a barátaimmal, az engem körülvevő emberekkel, azzal teljesen el is szigetelődöm, és a családra is ez egy óriási nagy teher. Dr. Barna Györgyi szerint, amint észlelik valakinél az első tüneteket, forduljanak orvoshoz, gyógyszeres kezeléssel enyhíthetnek a panaszokon. Továbbá nagyon fontos a társas tevékenység, a logikai feladatok, rejtvények megoldása, mondja a házi orvos. Pillanatnyilag megelőzni nem lehet. Nem lehet sajnos. Nagyon ígéretesek a kutatások, olyan értelemben, hogy talán egy picit kitolni. Kitolni azt a szakaszt, amikor még nem következik be ez a teljes demencia. De igazából sem gyógyszeresen, sem egyéb terápiával gyógyítani nem lehet. Egy felmérés szerint az Alzheimer-kor 3 másodpercenként szedi áldozatait a világon, és több mint 50 millióan élnek demenciával. Magyarországon megközelítőleg 300 000 embert érint a betegség.